Vásárhelyi hímzés a kortárs művészetekben, ez volt a pályázat címe, amire számtalan pályamunka érkezett. Ön, mint a zsűri elnöke, egy gyors értékelést, milyenek voltak az alkotások? Hát nekünk nagyon tetszett. Nagyon sok pályamű jött be, ami ugye mindenkit meglepett, a kiírót is, az önkormányzatot, a zsűrit is, amikor megláttuk, hogy mennyi pályaművel kell megküzdenünk, de ez egy jó küzdelem volt. Ugye a zsűri igyekezett valami olyant választani, amiben látta azt a fajta kreativitást, ami meg is valósulhat. És ugyanakkor látta a tiszteletet a kiírással szemben, vagy az iránt. Tehát egyébként egységes volt a zsűri abban, hogy kb. 10-12 pályamunkára mondtuk azt, hogy na ezek érdekesek, és utána elkezdtük ezeket szelektálni. Szerettünk volna több díjat adni, mert volt olyan pályamű, ami a mi véleményünk szerint benne lett volna, de nem volt szívünk azokat kiszorítani, akikre az első 1-es, 2-es és 3-as helynél gondoltunk. Így alakult ki ez a helyzet. Itt van egy pályamű, ami cipőt tartalmaz, egy Converse cipőt vásárhelyi mintával. Hát ez nekem a másik kedvencem. Megmondom őszintén, hogy ezt a zsűri is nagyon preferálta, de nem fért bele az első 3-ba. A világ divat történetét, ha megnézi, akkor a nagy ötletek azok általában hihetetlen ötletként indultak el. Tehát amikor Coco Chanel a 20-as években a nőket kivette a klasszikus ruhákból és férfi öltönyökbe bújtatta és nadrágba, akkor a világ ugye föl volt háborodós, azt mondta, hogy hát ilyen felháborító dolgot nem lehet művelni, ma pedig a nők nagy része nadrágba jár. Tehát most talán ez egy túlságosan is buta példa, de nagyon beszédes példa. Tehát miért ne lehetne? Tehát én azt gondolom, hogy ez a motívum talán így lehetne a legkönnyebben bevezethető. A maga a pályázatot én az Magyar Iparművészeti Egyetemen kaptam meg, ahol tanulok. Nem igazán szoktam odafigyelni a pályázati kiírásokra, ezt inkább a tervezőtársaim látják el, ezt a feladatot, és szoktak szólni nekem. Ez volt azonban az a pályázat, amire rögtön felkaptam a fejem, hogy hódmezővásárhelyi hímzések. Mégpedig azért, mert én gyermekkoromban nagyon sokat jártam Hódmezővásárhelyen, ugyanis édesanyám itt született, valamint a nagymamámmal nagyon sokat jártunk ide. Én gyermekkoromban szerelmes voltam az utcákba, imádtam a fekete sast, nagyon szerettem az éttermeket, szerettem beülni a sarki presszóba és inni egy többszínű csokis, vaníliás, puncsos pudingot, és ez volt az inspirációja, maga a vásárhely volt az inspirációja ennek a kis kollekciónak. A kollekció kialakításánál a saját nagymamám múltját, illetve a vásárhely gyűjtését vettem figyelembe, illetve azt, hogy a 21. században élek, és szeretnék egy modern ruhát alkotni. Ezért minden tervemen, amit elkészítettem, modern elemek keverednek a múlt századi, illetve századelei paraszti világ hímzéseivel, illetve a hódmezővásárhelyi motívumokkal. Úgyhogy nagyon örülök, hogy részt vehettem ezen a pályázaton, és elképesztően boldog vagyok, hogy egy ilyen pályázaton lehettem győztes, aminek van egy kis múltja és egy nagyon nagy dolog a szívembe, és egy nagyon kitüntető szerepet foglal el benne. Köszönöm szépen!
Hát azért dorkó, mert úgy gondolom, hogy ezt elég sokan hordják, meg szimpatikus az emberek szemében. Szerintem a fiatalok, meg nem csak a fiatalabb korosztály, de az idősebbek is szívesen hordják, mert kényelmes. A hímzés meg azért, mert ez nagyon érdekel, szóval több mindent terveztem már kalocsai hímzéssel is, meg ugyanígy vásárhelyi hímzéssel is, és ezek úgy érdekelnek. Például a dorkót el tudom képzelni, ezt a hímzett dorkót egy 10 éves fiatal lábán, de például te el tudnád képzelni egy 40 éves felnőtt ember lábán? Hát egy ilyen fiatalosabb, 40 évesen el tudom képzelni, de szerintem a dorkó az egy olyan ruhadarab, ami tényleg mindenkinek jól áll, meg mindenki hordja. Az ismerősi körben gondolom megmutattad már a terveket, ahogy elkészültek. Milyen véleményeket hallottál vissza? Elég pozitív visszajelzéseim voltak. Több helyről hallottam, hogy ezt boltba meg lehetne venni, akkor mindenféleképpen beszereznének egyet. És mindenki mondta, hogy jó, hogy ez tényleg jó ötlet volt. Ugye az első helyzet most kapja azt a megtiszteltetést, hogy elkészíti a Hódfó szociális foglalkoztató az ő alkotását, az ő ruhaterveit. Ha a tiédet elkészítenék, kinek a lábán, esetleg híresség lábán látnád szívesen viszont a cipődet? Hú, nem is tudom. Hát tényleg akárkin el tudom képzelni, bármilyen hírességen. Így, ilyen, inkább mondjuk a fiatalabb korosztály, ez a 14, 25, 27 éves korosztályon tudom legjobban elképzelni. És szerinted, ha kikerülne a boltokban a lányok, vagy a fiúk érdeklődnek jobban a cipő iránt? Hát szerintem inkább a lányok, mert hogy virágminták vannak rajta, de meg lehetne úgy is csinálni, hogy a férfiak is hordják szerintem.